Titkos tervek terve. Austin, a teszt megerősítette, hogy elvesztette a monyóját. Rosszabbkor nem is történhetett volna. Tudjuk, hogy Dr. Genya időgépet épített, és visszament 1969-be. Szerencsére mi is építettünk egyet, hogy visszaküldhessük a 60-as évekbe. Na, itt adjuk meg a dátumot. Egy pillanat. Basil. Ha 1969-ben megyek vissza, és 1967-ben fagyasztottak le, akkor meglátogathatom önfagyott magamat. De, ha lefagyasztottak 1967-ben, és a 90-es években felolvasztva visszamegyek, nem, még megbolondulok. Javaslom, hogy ne törődjön a részletekkel. Csak érezze jól magát. Maguknak is ezt javaslom. Igen. Ez tényleg tuti, Basil. Visszamegyek a 60-as évekbe, visszaszerzem a monyómat, legyőzöm Dr. Genyát, és teára itthon vagyok. Szabad 60-as évek, jövök, baby, igen! Félre, félre, félre! Bocsi, biztos drága volt. Igen. Már megyünk is. Bocsi. Indulok, baby, igen! Ég önnel, Austin Powers. ...1969. Austin Kéklie.